Sziasztok! Csákpecsi! Nem, csák! Ennyi, mehetünk sülben? Mehetünk! Igen! Jó reggelt kívánok! Császati, Lizu! Szia! Bocsi, elmegyek a telefonomért és mindjárt visszajövök, oké? Jó. Szevasz, amigo! Csinálj, amigo! Este kondi? Ja, egykor. Jó, ott leszek. És amúgy most neki? Jó, nem kések. Nem várok. Jó. Jöjj! Bakker. Menjél te fel a szüzát. Csőd, menj csak! Takadjon ez a... Hello, Dani! Na, mi lehetünk már amigó? Bicepset. De nekem mit tetszettünk? Korosztunk. Ja, na mindegy, menjünk! Menjünk! Beti, tudsz jönni nekem nekül? Persze. Keményen, keményen! Még, nyomjad! Még 500-at! Még! Gyerünk! Nyomjad! Még négyet! When to talk, when to take my hand, I say, honey, would you like to be my only friend? When you're smiling, it's hard, so never stop. I'll play with my heart. I don't move my feet with someone who met me on the street. Well, I like to be the one.
Sziasztok! Beányoltunk meg, aztán eltünk ide és Szia, Kincsú! Hello! Szia! Ezek ennyire jóban vannak? Nem tudom, zavarunk? Nem. Jó, akkor... Na, mehetünk. Mit a Kincső? Nem tudom. Szia, Kincső! Figyelj már, nem tudod, hogy Zita meg Marci között mi volt ez nagy ölelkezés? Ó, értem, jól van, akkor csak ennyit szerettem volna. Szia! What's left but ash and burnt bone? No last pale light to follow. Alone here to find my way. I'll catch up with you one day. Oh, oh. Péter, hoztam kijavított dolgozatokat. Én nagyon el vagyok keseredve, mert mind a kettő egyes. Ha ezt így folytatod tovább, akkor évvégén évismétlés és bukás. Tessék komolyan venni a feladataidat. To sleep and I woke up dead, but I changed my mind and I went to sleep. Szevasz, Peti. Akkor van várás. Nekem nincs kedvem menni sehova, jó? De miért? Mi a baj? Akkor majd megkezdeni, mi a baj? Woke up dead, but I changed my mind and I want to. I went to sleep and I woke up dead, but I changed. Hallod? Rájösszöttem Szondira, nagyon sok minden összetöltünk el most is. Hát ma este nem, de amúgy holnap fixem. Jó. Nem jó? Jó. Cső. Jó legyen. Motherfucker, you know what it is. I fucking bleed for it. Ask them, they know. Color me in sepia. They a fucking day glow. Shades on, shoes tied. Shortcuts never work. In it for the long haul. Pop shots never hurt. Thick skin rhinos. Elephants we don't forget. What's important overall? No withdrawal, we don't regret. Pushing forward even though this life sucks sometimes. Fucking with this once, I promise I can get it untied. You made it out of bed. Task one, crossed off. Step two, show them that you ain't gonna be a ragdoll. Stand up, backbone, strong enough to break falls. Ref is trying to make amends. Look at all those late calls. I went to sleep and I woke up dead, but I changed my mind and I want to. I went to sleep and I woke up dead, but I changed my mind and I want to. I went to sleep and I woke up dead, but I changed my mind and I want to. I went to sleep and I woke up dead, but I changed my mind and I want to. So many people with the wrong intentions. We've been living with a selfish vision, but I guess it's how we get through it. We take a lesson from the hardships, bet on ourselves, grit our teeth and hurry up and get to it. We only get a minute to figure out what our business is. Your bucket list is getting long. Kedves Péter, úgy döntöttem, hogy kapsz lehetőséget a javításra, holnapra készüljél fel. Önben tanárnő, holnapra felkészülök a dolgozatra. Szia Krisztián, meglett a telefonod. De jó.
Tényleg én elnézést szeretnék kérni, amiért pár nappal ezelőtt leráztanak. Nem volt szép tőlem, de viszont most a te segítségedre lenne szükségem. Ugye tudod, bukásra állok, és így végén, ha nem tudok, akkor ez lesz, de viszont kaptam egy javítási lehetőséget holnapra, hogy azt a dolgozatot megnyívom 5-ösre, akkor nem fogok megbukni, és szeretném, hogyha ma este, ha lehetséges, akkor összejövünk. Segítek nagyon szívesen, délután írja rám, és megbeszéljük, mikor találkozunk. Rendben, köszönöm szépen, és akkor majd keresni fogok. Szia! Kedves Péter, kijavítottam a dolgozatot. Szeretettel gratulálok, ez egy gyönyörű 5-ös. Ha így folytatod, nem lesz bukás. Most nagyon köszönöm szépen, tanárnő. Hello, sziasztok! Hát tudjátok, megjelent a dogánokések is, és nem tudtam meg. Adjon már, Esküszöm. az mekkora király, hogy gratuláljak. Nagyon jó. Újság veletek. És úgy tök örülök, hogy ezzel a dologgal is sikerült átítani a gyúr problémát, és ezzel se kell foglalkoznom. Ja. És mi van Zitával? Hát Zitával szacsítottunk, nem jöttek össze a dolgok. És néztem már valakit? Ja, nem, de úgyis. Már oda hozzá. Tudjátok mi volt? Nem akarom még egyszer megtölteni, félek. Nem már a múlt. Próbálj. Na, jó, legyen. Hajrá! Na, nekem mennem kell, megbeszéljük. Szia, zavarnak? Igen. Jó, akkor leülök. Szia, én Peti vagyok. És mi is tudod, hogy jársz? Hallottam a vízben ilyen diáknapok vannak, és az miről szól, mit választottak, hogy kit választottak meg? Megválasztjuk azt, hogy a suli képviselni fogja majd a Garabonciás napokon, és majd a diákpolgármester. Ó, ez izgalmas. Amúgy nem indulunk el, nekem egy kicsit ilyen romantikusabb, mert tűnik, hogy nagyon alkat vagyok, leülhetünk.